Sziasztok! Itt maradtam a kert stúdióban, mert itt nagyon jók a fények, meg most szerintem jól is fogtok hallani, mert nincs olyan nagy alapzaj a madarak csicsergésén kívül. Remélem, hogy jól vagytok. Imádom, amikor kommentben megírjátok, hogy mit csináltok, hol vagytok, mit tesztek. A Facebookon nagyon nagy az élet, a Facebook oldalom, úgyhogy aki esetleg még nem csatlakozott, jöjjön. Van egy VIP csoport is a Facebook oldalon, az Alanes közösségnek a csoportja, úgyhogy ott is várlak benneteket szeretettel, és akkor lássuk, hogy ez az áprilisi lelki edzés miről is fog szólni. Te is itt akarsz lenni velem? Körbenézni itt? Nem látszik semmi ebből a kutyából, mert kivakítja a fény, de most idejött, hogy ő itt körül fog nézni, kérem szépen. Úgyhogy megmutatom nektek, annyira cukker feje van, egyre nagyobb, egyre okosabb. Persze azért még mindig néha mellé megy az a kis misi-misi, igaz? Kis kutya. Mesélj. Fú, ne nyarul rólam a sminket. Mit fog szólni a youtuber társadalom, hogyha itt a kutya lenyalja a fél fejemről a sminket, mi? Szóval ebben az áprilisi lelki edzésben semmit nem fogok mutogatni nektek, csak egy ilyen kis szőrpamacsot. Elégedjen meg vele mindenki. Igaz, Rupi? Na, amíg itt van, addig elkezdem mondani. Nagyon sokan írtak nekem, hogy elkezdenék a diétát, hogy segítsek, és hogy ugye itt a karantén ideje alatt egyfolytában nyitogatták a hűtőt, és hogy segítsek elkezdeni, mert most már hogy utálom magam, meg most már itt az ideje a diétának. Na most én azt szoktam mondani, hogy hát ne csodálkozzunk, hogyha mondjuk az ünnepek alatt feljön néhány plusz kiló, legyen az karácsony vagy húsvét, viszont én azt gondolom, hogy ilyen időszakban örüljünk, hogyha nem híztunk, hanem meg tudtuk tartani az addigi testsúlyunkat. Én szerintem ez a húsvéti időszak, ez pont nem arról szól, hogy most diétába kezdjünk. Ez tényleg pont egy olyan időszak, amikor igen, az ember a családdal van, igenis jól esik az egy kis friss kalács, hogyha meg tudjuk oldani azt, hogy egészséges dolgokat eszünk, vagy mondjuk ahogy én szoktam a Facebookon is mutogatni, hogy mondjuk például én nem kenyérre szoktam a májkrémet, vagy a felvágottat tenni, hanem mondjuk egy vitamin paprikára, vagy egy kigyóuborkára, tehát mondjuk a szénhidrát bevitelre már egy kicsit odafigyelünk, már akkor is nyert ügyünk van, tehát egy csomó kalóriát meg tudunk ezzel spórolni. Gyere, cica, elviszed a Rupit? Jó? Szóval ebben a húsvéti vagy húsvét utáni időszakban már az is nagyon jó, hogyha inkább fehérjedús, húsokkal teli ételeket eszünk, és mondjuk nem kenyeret, meg kalácsot, meg édességet, ugye? Ezt nem hiszem el, most kijött a szomszéd, és elkezdett ilyen slaggal itt locsolni, egyfolytában locsol, és a víztől nem hallom a saját hangomat. Ami én szerintem teljesen mindegy, hogy diéta, vagy a mindennapi dolgaink szempontjából fontos, hogy próbáljuk mindig azt a poharat félig telének látni. Nekem anyukám most egyébként beteg, és sokszor megyek hozzá, segítek neki, meg ápolom, és olyankor elgondolkodom, hogy tényleg milyen jelentéktelen dolgokon tudunk így kattogni, meg parázni, meg fölhúzni magunkat, mikor annak is kéne örülni, hogy egyáltalán a két lábunkra föl tudunk állni, meg egészségesek vagyunk, és hogy tényleg a legnagyobb problémánk, hogy nincs élesztő a boltban. Ezek jó, persze tudom, vannak, akiknek sokkal komolyabb problémái vannak, de azért, ha a lelkünkbe nézünk, azért nagyon sok ilyen apró cseprő dolgon így fel tudjuk húzni magunkat, és ki tudunk akadni, vagy tudjuk saját magunkat idegesíteni. Egy picit meg kell próbálni örülnünk annak, ami van, ami most van, ami a rosszban is egy picikét jó. Nálunk például ez egy tök jó példa, hogy borzasztó, hogy tényleg anyukám beteg lett, és maximálisan ránk van szorulva, vagy segítségünkre van szorulva, de mellette meg tök jó, hogy ez meg összehozza a családot, mindenki ugyanazon az ügyön dolgozik, mindenki próbálja megoldani, mindenki próbál neki segíteni, sokkal többször látogatjuk, mint egyébként, tehát hogy minden rosszban van valami jó, és én szerintem ez nagyon fontos, hogy ezt próbáljuk minden helyzetben megtalálni. A diéta
mostában egyébként, meg ebben a fogyókúrában nem győzöm emlegetni ezt a bizonyos telt lányok oldalát, akiknek szoktam fotókat készíteni a telt karcsú hölgyekről, és hihetetlen, hogy tényleg 10-20-30-40 kiló súlyfelesleggel milyen magabiztosak tudnak lenni ezek a hölgyek, hogy nem azon aggodalmaskodnak, hogy most egy hurka van a hasukon, vagy kettő, vagy egyáltalán van hurka, hanem hogy egyszerűen próbálják magukat jól érezni a bőrükben. Én szerintem ez tényleg agyban dől el, hogy most a jó dolgokra koncentrálunk, hogy szeretjük-e magunkat, hogy leszarjuk a negatív embereket, akik körülvesznek minket, hogy az optimista, pozitív emberek véleményére adunk. Nekem egyébként ezzel a YouTube csatornával kapcsolatban nagyon érdekes tapasztalat az, hogy milyen kommentek meg vélemények jönnek. Ugye hát a Facebookon is már 6000-valahány százan vagyunk, itt a YouTube-on is egyre többen, vagy nagyon sokan nézik a videókat, tényleg van olyan videó, amit már ilyen 15-16 ezeren megnéztek, tehát nagyon sok emberhez eljut az, hogy van itt egy ilyen középkorú nő, aki egyáltalán nem úgy néz ki, mint Rubint Réka, és tökre nem kockás a hasa, meg egyáltalán, és hogy ez most itt ilyen diétáról, meg fogyásról dumál nekünk. Hát először arra gondoltam, hogy minden videó elé majd bevágok valami előtte-utána képet, hogy lássák, hogy miről beszélek, hogy azért az is nagy szó, legalábbis nekem, hogy mondjuk 125 kilóról le tudtam fogyni 80-ra. De hát való igaz, hogy nem vagyok Rubint Réka, meg Sarka Kata, és én valószínűleg azoknak leszek szimpatikus, akik ugyanúgy a hagyományos háziasszonyok életét élik, és küzdenek a gyerekneveléssel, a munkával, a családdal, a diétával. De nem kell mindenkinek megfelelni, és a jó dolgokat kell látni. Például volt egy ilyen komment, hogy hát mennyire jó, most már Rubintréket emlegettem, hogy mennyivel hitelesebb az, hogy nem egy 50 kilós fitness partizán magyarázza azt, hogy hogyan fogyjál le 20 kilót, hanem mondjuk egy hitelesebb ember, aki megküzdött azzal, hogy tényleg valóban lefogyott 20 kilót. Szóval ezekre a dolgokra kell koncentrálni, a jó dolgokra, ami a szívünknek, lelkünknek jól esik, és nem kell foglalkozni azokkal, akik ilyen negatív kommenteket írnak. Most tök mindegy, hogy nekem a Facebookra, vagy a YouTube-ra, vagy mondjuk nektek beszólnak a mindennapi életben. Úgyhogy én arra bíztatlak benneteket, hogy koncentráljatok a jó dolgokra, ne ostorozzátok magatokat, hogyha húsvétkor följött néhány plusz kiló, lefog az a néhány plusz kiló menni. Ha segíteni kell abban, hogy lemenjen, akkor itt vagyok, szóljatok, erről szól az Alanes, hogy megpróbálok a lehető legtöbb embernek segíteni, hogy ugyanazon az úton, amin én végigmentem a 40 kiló fogyásommal, ti is könnyedén végig tudjatok menni. Írjatok egy e-mailt, vagy egy messenger üzenetet, és válaszolok, és segítek. De egyébként meg ne foglalkozzatok azzal, hogy most 3 kilóval többek vagytok, vagy kevesebbek, meg most mennyi gombolódik be azon a nadrágon, vagy blúzon, mert hogyha lelkileg jól érzitek magatokat, akkor nincs mit a kilókon aggódni. Gyertek legközelebb, és várlak benneteket vissza. Sziasztok!